Vörös Anna Mária idén először mutatkozott be az Óbecsei Fesztiválon, saját készítésű sajt különlegességeivel nagy sikert aratott, hiszen a nap közepéig szinte minden portékája elkelt. Sajtokat készítünk, hát házi sajtokat, sajt különlegességeket, parenyicát, érlelt sajtokat, különféle tekercseket. Nagyon jól sikerült ez a feladás része. Most már alig van előttünk sajt, jövőre már tudni fogjuk, hogy többel kell készülni. Vajdaság számos pontjáról érkeztek kiállítók a rendezvényre, hogy bemutassák saját készítésű termékeiket. Adáról érkeztünk, aróniával foglalkozunk, termesztéssel, földolgozással. Harmadik alkalommal vagyunk itt, Becsén. Különböző fajta termékeket hoztunk, fokhagymakrémeket, ajvárokat, savanyított programunk van, szirupaink, lekváraink, dzsemeink, és ilyen hidegen sajtolt szörpjeink is. Annak ellenére, hogy az időjárási viszontagságok miatt az utolsó pillanatban változott a rendezvény helyszíne, a szervezők elégedettek voltak a hangulattal és a fesztivál látogatottságával. Az első évben volt 2-3 vendéglátóegységünk, most 9-el büszkélkedhetünk is, több mint 20 fajta különböző ételt lehet kóstolni a rendezvényünkön, ami a 80%-a vajdasági, mondhatni, vajdaság eredetű étel. Idén a rendezvény keretében halászléfőző versenyt is szerveztek, a legkisebbeket pedig a fesztivál kísérő rendezvényén a Mosolyszigeten gyermekprogramok, koncertek és bábszínház is várta.